következő akadályt mutatja meg. Ódor Enikő letkítóban a 8., majd Füzér Flóra, Szabó Bettina, Gombos László. Ja, hát az nem szűk nagyon. Jó, akkor ugyanaz. De szerintem jobb lesz, innen még. Akkor jobbról? Jó. Ja, ja. Hoppá! Első. Ódor Enikő hibátlan 63,23 ezzel az időeredménnyel átvette a vezetést. 9. páros Füzér Flóra és Connection. Ez érdemes volt. Szabó Bettina, Gombos László, Réti Dávid.